Az egész úgy kezdődött, hogy még vasfüggöny, kokomlisták, és az édesapám tanár volt egy iskolában, és az igazgatóval egyszer beszélgettek, és ő mondta, hogy hát a számítástechnika jövő, ilyen 86 körül lehetett ez, vagy talán 85, és Londonból valahogyan behoztak egy ZX81-es számítógépet, ami arról azt kell tudni, hogy felbontása az egy kockának, tehát egy betűkockának a negyede, hang nincs, fekete-fehér, a felbontása az ilyen, tehát a képernyőfelbontás talán 240x160 vagy 180, 1 kilobájt memória, 16-ra bővítettük, és ezt a nővérem kapta, nem én. És a nővéremet nem érdekelte, mert már tínédzser volt, tehát így köszöni szépen a karácsonyi ajándékot, és félretolta. Engem pedig lenyűgözött az, hogy bármit megtettek a számítógéppel. Ahhoz képest, amit tudod, voltak ezek az ilyen rajzoló, ilyen játékok, ahhoz képest ez egy hatalmas előrelépés volt, és így a Suni magazinból, meg ilyen korai számítástechnikai kiadványokból kódokat gépeltem be, ugye elmenteni nem lehetett, mert nem volt hozzá eszközöm, és hát teljesen rabul ejtett a történet. Az első pillanattól kezdve Basic-be lehetett programozni, és akkor 86-ban már, hát így az osztálytársamnak, az ismerőségnek ZX Spectrum, esetleg Commodore 64, C+4 volt, és 86-ban a nagy Gorenjel kivándorlással mi is fordultunk egyet Ausztriába, és megérkeztünk Eisenstadtba, és mondtam az édesapámnak, hogy nekem C+4 kell, mert a legjobb haveromnak is az volt, és hát azért a jövő, és pont az órunk előtt elvitték az utolsót. És én úgy voltam vele, hogy többet nem jövök nyugatra úgyse, a szüleimmel biztos, hogy nem, egyedül pláne, mert hogy akkor voltam 12 éves, és akkor volt ott egy C64, azt megvettük, és szerintem azóta is ez életem legnagyobb, vagy legjobb döntése volt, hogy akkor kiálltam amellett, hogy már pedig ezt mindenképpen vegyük meg. És a C64 volt az, ami utána meghatározta a fiatal koromat, tehát így 15-16 éves koromig volt Commodore 64-em, és maga az, hogy játékokkal játszottam, vagy az, hogy barátokat szereztem, az, hogy pénzt kerestem vele, ez mind-mind óriási hatással volt később a felnőtt koromra is. Számítógépe akkor valakinek úgy volt, hogyha a szülei nagyon progresszívek voltak. Most nekem annyi szerencsém volt, hogy a mi környékünkön volt egy malév lakótelep, sok malévos volt ott, akik jártak nyugatra, és be tudtak hozni gépeket. Magyarországon a C+4 volt kapható. Ez egyébként így meg is osztotta akkor a fiatalokat, hogy C+4 vagy C64, ez egy teljesen másik történet. Hozzá lehetett férni a számítógéphez, hogyha nagyon akartál, de hát mi gyerekek voltunk. Tehát nekünk nem az volt a kérdés, hogy hozzáférünk, hanem hogy ki tudjuk-e könyörögni magunknak. Nagyon gyorsan változott akkor a számítástechnika, tehát így szinte duplázódott a gépek teljesítménye, és hát olyan gyorsan nem tudtuk őket cserélni. Az a lényeg, hogyha akartál, ha a szüleid akartak, akkor hozzáférhettél egy géphez. Nem is az, hogy tehát amikor volt egy számítógéped, az nem azt jelentette akkor, hogy onnantól kezdve eljött a Kánoán. Ahhoz kellett joystickot szerezni, ahhoz kellett lemezmeghajtót szerezni, amit sok ember nem tehetett meg. Tehát akkor egy számítógép került körülbelül, ha jól emlékszem, ilyen 8-10 ezer forintba, ami egy havi fizetés volt. 88 körül ilyen 10 ezer forint lehetett az átlag fizetés, és 15 ezer forint volt egy 1541-es floppy meghajtó, azt hiszem. Ezt nem mindenki engedhette meg magának, tehát sokan maradtak a kazettáknál. Most a kazetta az egy érdekes történet volt, mert nem működtek a magyar kazettás magnók a C64-el együtt, mert hogy más sávon voltak, ez szintén a kelet-nyugat különbség miatt, tehát egy nyugati sávra állított magnót kellett beszerezni. Ez az egyik dolog, a másik pedig a fejállítás, ami állandó problémát jelentett, tehát az, hogy milyen magasan áll az olvasófej a lejátszóba, teljesen máshova ír a szallagon, és emiatt lehet, hogy volt egy ismerősöd, nem tudtál vele cserélni, egészen addig, amíg rá nem jöttél, hogy egy pici csillagcsavarhúzóval tudsz állítani a fejem. Szóval
Aki akart, az beszerezhetett egy számítógépet, de kuriózumnak számított. Tehát mondjuk a 30 osztálytársamból volt 8-nak, körülbelül 8-ra vagy 7-re. Míg az X81-nél olyan volt, hogy rádióba adták le a szoftvert. Tehát konkrétan bekapcsoltad a rádiót, és akkor mondták, hogy most egy szoftver van, rögzítjék, és akkor ilyen ilyet lehetett hallani. Mindenkinek volt olyan ismerőse, akkor már, akinek van valamilyen szoftvere. Nekem tök érdekes volt, amikor megkaptam a számítógépem, utána rögtön elkezdtem újságokat vásárolni hozzá, nézni, hogy kivel lehet cserélni, akkor apró hirdetések segítségével találták meg egymást az emberek, tehát szokás szerint így nézett ki egy hirdetés, hogy cserélnék játékokat, van, mit tudom én, 20 kazettám, válaszborítékért listát küldök. És akkor elküldted a válaszborítékot, azt felcímezted bélyeg, ő visszaküldte a listát, megírtad, hogy mi kell, küldtél egy kazettát, visszaküldte, tehát ez így működött ez a történet. Nekünk telefonunk egyébként nem volt, tehát ilyen 88-89-ről beszélünk, nekünk 96-ba vagy 94-be lett otthon egyáltalán telefonunk, tehát minden levél útján zajlott. És próbáltuk ugye a katalógusunkat bővíteni, iszonyatos mértékben fogyasztottuk a játékokat. Tehát megkaptál egy kazettát, volt rajta körülbelül 30 játék, 15 mind a két oldalán, és azt egy hétvége alatt megettük. A negyedes sose töltött be, valamit nem értettünk, mert angolul nem beszéltünk, tehát az iskolában orosz tanultunk. Úgyhogy így amit segítségekkel, illetve a Commodore világ és a Spectrum világ volt az, ami az elsődleges információt adta. Ott játékleírások voltak, és akkor abból megpróbáltuk végigjátszani játékokat, egész jól megtanultunk angolul egyébként, illetve programoztunk, stb. De elsősorban levélen keresztül és újsághirdetéseken keresztül csereberéltünk, és egy idő után ugye azt is kinőttük. Itt lehetőség volt arra, hogyha már nagyon kellett valami, vagy újdonságok jöttek be, akkor piacokon lehetett hozzáférni, vagy pedig ilyen csomagküldő szolgálatoknál, amik szintén ilyen egyes emberek voltak, tehát mondjuk kirakta a Kovács Józsi a Commodore világba a hirdetést, hogy első osztályú játékok, válaszborítékért listát küldök 10 forint per darab. 88-ban, decemberben nagymamám a kispesti piacon árult alsó neműt. Tehát abban az időben nem nagyon volt választék még az üzletekben, tehát még mindig azért a rendszerváltozás előttről beszélünk, és ilyen, nem is tudom, hogy lengyelektől így vásárolt, és utána kivitte őket a piacra, tehát neki volt egy fix hely, és néha elkísértem. Mentünk érte, volt egy asztal, azt ugye el kellett hozni, és akkor szüleimmel mentünk érte, és megálltam egy srácnak a standja mellett, neki volt kint egy csomó kazettája, és hát olyan programokat árult, amikről én még nem is hallottam. És 200 forint volt egy kazetta, vettünk egy kazettát, kísértem az édesapámnál, 12 vagy 13 láttam, és hát teljesen lenyűgözött ez a történet, hogy ez a 13 játék, ami a kazettán van, vagy 15, az 200 forintot ér, és nekem amúgy van legalább 200 vagy 250 játékom, ez micsoda király dolog lehetne. És a következő héten kézzel csináltam 4 kazettát, fogtam ilyen 4, nem tudom, olyan kazettát, amit letöröltem róla valamit, és kézzel megírtam, hogy mi van rajtuk, próbáltam a lehető legszebben írni, ugye akkor még műszaki rajzírást tanultunk technika órán, gyakorlati órán, és megírtam a kazettáknak a címkét, valami kis dizájnt belevittem, tehát ilyen Commodore logó kiszínezve, meg ilyenek, és utána megkértem a nagymamámat, hogy azt a 4 kazettát a pult szélére hadd tegyen már ki. És eladtam belőle 2. És hát rögtön vérszemet kaptam, hogy ez micsoda biznisz. Úgyhogy a következő héten, ez pont karácsony előtt volt, már 7 kazettával jöttem ki, és tudod, olyan volt egy kicsit, hogy felismerés, mint a számítógépes játékokban, mikor először elindulsz valamennyi inventorival, és akkor azt utána eladod, és akkor utána abból pénzed van, és azt újra befekteted, és hogy szintet lépsz, és teljesen így fogtam fel a történetet, és mivel karácsony előtt volt, ez a 7 kazetta, mindet eladtam, és ez olyan lökést adott, szóltam a legjobb barátomnak, neki C+4-e volt, és mégse akartam egyedül csinálni, és hogy akkor menjünk ki ketten piacra, jövő héttől csináljunk kazettákat, micsoda biznisz lett.
És abban a pillanatban, hogy láttam, hogy kereslet van, azonnal bővíteni kellett a kínálatot. Tehát sokkal komolyabban vettem azt, hogy írjak embereknek, sokkal komolyabban vettem azt, hogy más srácokhoz átmenjek cserélni, és hát ugye visszaforgattam a pénzt, tehát így indult az egész történet. Én ilyen tipikus második vonalbeli nepper voltam. Ugye akkor, amikor ez az egész indult a C64-es időszakban, 88-ban még kisgyerekként ez így nem esett le, hogy ezt valahonnan nyugatról importálják. Tehát nekem a játék, a számítógépes játék az egy ingyenes cucc volt, amit másolhatsz, ugyanúgy, mint a zene. Egy olyan világot képzelj el, hogy nincsenek mahasz címkék, nincsenek, tehát amikor kimentél egy piacra, akkor a borsó meg a zöldség mellett, mondjuk egy bolhapiac esetén, a bugyi meg az okni mellett ugyanúgy kim voltak a videókazetták a második napos filmekkel, alámondással. Nem is voltak még CD-k, tehát ezek a kazetták is szerintem mind hamisítva voltak, amik bömböltek ilyenkor ezekbe a piacokon. Emlékszem, hogy amikor kezdtem állandóan a Bye Bye Sasha-ment, meg a Lambada, meg ezek, tehát ezeket nyomták ezerrel, és szerintem nem is voltak jogtiszta dolgok. Tudtuk, hogy vannak jogtiszták, tehát úgy, mint például a Rátkainak a játékait is meg lehetett volna vásárolni, de nekünk akkor ez elérhetetlen volt. Tehát, hogyha belegondolsz, hogy kaptál 15 játékot 170-200 forintért, vagy megvásároltál valamit 2000 forintért, de még 500 ér is, úgy, hogy a havi fizetés 10 000 forint, elképzelhetetlenül drágák voltak. És nem is fogtuk fel, hogy mit jelent az, hogy valami jogdíjas, nem is fogtuk fel, hogy valami más volt az illegális, mindenki csinálta. Teljesen normális volt gyerekként, és nem is igazán éreztük, hogy megüthetjük a bokánkat, mert gyerekek voltunk. Tehát csináltuk. Nem is volt választék egyáltalán. Tehát a Novotrade-nek voltak játékai, C+4-re tudom, ilyen manós játékok, meg Ghosts and Goblins, nem tudom pontosan, hogy milyen játékok. C64-re én nem is láttam eredeti játékot. Azt hiszem, életemben eredeti játékot először talán 93 környékén láthattam. Senkinek nem volt. Annyira könnyű volt őket lemásolni és feltörni, hogy semmi értelme nem volt teljes árat fizetni érte. És nem is volt rá igazán rendőrség nagyon sokáig. Tehát szabadrablás volt tulajdonképpen. Mivel külső kerületben nőttem fel, és mivel gyerek voltam, ezért kevésbé voltam mobilis, fogalmam sincs, hogy a belvárosban meg lehetett venni. Hozzánk nem jutottak el ezek a játékok, és hogy úgy mondjam, nem is ismertem olyat, akinek eredeti játéka volt C64-re egyáltalán. Az elején ugye a meglevő katalógus volt az, amiből kollekciókat készítettem. Arra próbáltam törekedni, hogy 2 játék ne legyen 2 különböző kazettán. Tehát rendes kollekciók készültek, rengeteg. Szerintem ilyen 2000 játék körül lehetett, tehát még ez most a kazettás időszakot mondom. Én ugye az egészet azért kezdtem el, hogy egy lemezmeghajtót tudjak venni, tehát ez volt a cél. Ugye ebbe a számomra játékként működő történetben ez egy szintlépés lett volna. Először a meglevő katalógus volt az, amit kipörgettünk, és utána pedig egyből láttuk azt, hogy igény van az új játékokra. Most, hogyha pénzt akartál csinálni, akkor követted azt, hogy a Commodore világban mi jelenik meg. És akkor utána azt próbáltad beszerezni, minél többet másolni belőle, és utána eladni. Elsősorban a többi árustól szereztük be az újdonságokat. Tehát a reggel azzal telt, ugye ezt reggel kimentünk 4-5 órakor, hogy legyen helyünk, vasárnaponként, és végignéztük, hogy a többieknek mi van. Az okosabbak ilyenkor még eldugták, mert van, aki megtette azt, hogy még reggel benyúlta az újdonságot, hazament, lemásolt, és 8-ra már kim volt a friss ropogós áruval. Tehát először egymástól, és akkor később kellett már bővíteni. Tehát megtaláltuk azokat a forrásokat, mint például egy nagyon jó forrás volt a Balogh Zsoltéknak a katalógusa, tehát ők voltak a legújabbak. El lehetett menni a Pecsába, szintén egy ilyen elsődleges beszerzési forrás volt. De hát az működött, hogy én megvettem a Pecsába valamit szombaton, vasárnap kivittük, és sokszorosítottuk, és az teljesen újdonságnak számított. Tehát nem kellett ilyen zero day release-ekbe gondolkodni egyáltalán, mert annyira, tehát az internet korában ezt nehéz elképzelni, hogy ma történik valami, és holnap mindenki tudja, ez nem így működött, hetekbe telt. Tehát a Commodore világban éves játékokat raktak, és újdonságnak számítottak.
Körülbelül 3-4 kazetta volt, tehát ilyen 60-120 játék körülbelül újdonság az, ami megjelent, de csináltunk ilyen re-release-eket is tulajdonképpen, hogy visszaraktunk régebbi játékokat, vagy mondjuk, hogyha kiraktad a Last Ninja 3-at, akkor kiraktad mellé a többi részét is. Ugye egy 14-15 éves gyerekről van szó, más a kazettának a sokszorosítása, és más a lemezeké. Eleinte ugye több kihívás van. Az egyik kihívás az, hogy a katalógusodat rendben tartsd. Tehát megint csak, tehát nincsenek Excelek, hanem listák vannak. Én akkor jártam egy számítógépes tanfolyamra, ahol pont ez a fájlok szekvenciális írása a lemezre, meg kazettára ezt tanultuk, és írtam hozzá egy saját katalógus szoftvert, mert egyébként nem működött volna. Tehát a listák nyomtatása, meg stb. Ez nem működött volna. A legnagyobb kihívás itt az volt, hogy maximum 128 fájl lehetett egy lemezen, és ez problémát okozott később, illetve a memória, mert ezt a rengeteg adatot valahol el kellett tárolni. Tehát írtunk egy szoftvert rá, ami a katalógusért volt felelős. A sokszorosítás először úgy nézett ki, hogy másoló program. Játék betölt, játék elment kazettára. Ugye turbót használtunk, az 11-ére rövidítette a betöltés idejét, és próbáltunk egy olyan fejállást megtalálni, ami a lehető legtöbb embernek elfogadható. Ez volt a legnehezebb, a gyári fejállást visszaállítani, mert attól mindenkinek elment a magnója. Tehát szinte már tréningeket tartottunk arról, hogy állítsd be a fejet. Mi magunk már így hang alapján be tudtuk állítani probléma nélkül. Tehát a sokszorosítás úgy nézett ki, hogy betöltöttük a játékot egy másolóprogrammal, és elmentettük. Később megjelentek olyan eszközök, amikre több magnót rá tudtál dugni. Ez egy nyák volt, és akkor a kimenő magnó adta le a hangot, és 3 másik magnó pedig folyamatosan írta ki a kazettákat, és akkor már 3-at tudtál így másolni. Megmondom őszintén, ezt nem nagyon használtam, mert észrevettük azt, hogy egyre több ilyen kazettát hoznak vissza, valahogy nem volt elég a jel. Tehát én hagyományosan egyesével másoltam őket. Ez azért is nehéz volt, mert ugye iskolába jártam, tehát 8. felvételi, éjszaka így másolgattam, és hát játszani is kellett a játékokkal. És ez volt a mi legnagyobb előnyünk a felnőttekhez képest, hogy amíg egy felnőtt a bizniszt látta benne, és kezdetleges marketing eszközeit, a saját pénzét, erőforrásait mögé tette, mi minden játékot kipróbáltunk. Mindent végigjátszottunk, és mindent tudtunk ajánlani. Tehát amikor valaki odajött, és azt mondta, hogy általában szülők szeretnék a gyerekemnek valamit, akkor el tudtam vele beszélgetni, és ki tudtam találni, hogy gyerekének milyen játék tetszett. Verekedős, platform, sportjáték. Tehát mi az, ami joystickja van. Tehát így megpróbáltuk kitalálni azt együtt a vevővel, hogy mi az, ami kell neki. Minden játékot ismertünk, tehát mindent végigjátszottunk, és ez volt a csodálatos dolog, hogy nem volt munka, mert azt csináltuk, amit szerettünk. Egy nagy játék volt az egész. Aztán a sokszorosítás sokat fejlődött, később olyan szoftvereket szereztünk, amik ugye lemezről másolnak kazettára, az gyorsabb volt, mert nem kellett ezt a kibetöltögetést megvárni. És azért ekkora inventory egy idő után problémát jelentett, tehát azt tárolni kellett, és később már, amikor PC-s korszakba lépett a történet, amikor IBM PC-re kezdtük el a játékokat másolni, akkor streamer kazettákat halmoztunk fel. A streamer kazetta az olyan, mint egy rendes kazetta, csak nem lehet megfordítani, illetve vannak rajta, mint egy lemezen, vannak rajta olyan blokkok, amik megmondják, hogy mennyire kell előre tekerni azt a kazettát ahhoz, hogy a megfelelő fájl töltődjön be. Egy ilyen kazetta 4000 forint volt, 92-93 környékén, akkor volt a havi fizetés ilyen 30 000 forint. Ha most, amikor utoljára kipakoltuk, megszabadultam ezektől a streamerektől, ilyen 30-40 streamer kazettát dobtunk ki, 250 megawatt volt egyébként egy darab, tehát nagyon sokat tudtunk rajta tárolni. Ez a tárolási forma, ez azért volt jó, mert 250 megányi játék, lehet, hogy 120, nem emlékszem pontosan, fölfért egy ilyen kazettára, és automatába tudta másolni a lemezeket. Tehát csak arra kellett figyelni, hogy cserélgettem a lemezeket, és a szoftver nyomta. Tehát a sokszorosítás az egyre profibb lett. Onnantól kezdve, hogy kazetta, szinte automatikusan, utána lemezről kazettára, aztán lemezről lemezre, és végül streamerről lemezre. És akkor
köszöntött be a CD korszak. A CD korszak az megint egy szintlépés volt tulajdonképpen. Ezek ilyen egyszeres, kétszeres CD írók voltak. Mi nem engedhettük meg magunknak, tehát akkor ilyen 2-3 havi fizetés volt egy CD író. De az, hogy 600 megát tudsz tárolni egy CD lemezen, megbízhatóan, az óriási dolog volt. Tehát körülbelül az egész kollekción fölfért volna, nem tudom, 10 lemezre. És akkor bérbe irattuk a CD-ket, tehát mindenkinek volt egy ismerőse, aki látott olyan embert, aki birtokolt egy CD-t, és 3-4 ezer forintokért irattuk ki ezeket a CD-ket, plusz a CD ára, és akkor onnantól kezdve az úgy kőbe volt vésve az a CD, és lehetett róla másolgatni biztonságosan. Tehát a kazettás időszakban hazajöttem a suliból 4 óra, és akkor próbáltam edukálni magamat az inventory tekintetében, tehát magyarul játszottam otthon, amennyit lehetett, ugye amennyit engedtek a szüleim, és akkor utána este pedig egy 3-4 órát másoltam körülbelül, ha sikerült, hogyha a játék túl haladta azt az időt, amit kellett volna, és inkább csak játszottam egész nap, akkor viszont hétvégén, szombaton akkor egész nap nyomtam. De hát ez úgy nézett ki, hogy beraktad a kazettát, elindítottad, csináltál valamit, fél óra múlva vissza, csere, megfordít, visszateker, és folytattad tovább. Egy 20-30 kazettát hetente biztos, hogy le kellett másolni, de ez időszaktól függően fölment 40-50-re is simán. Az az igazság, hogy sokszor újra kellett őket másolni, tehát újra felülírtuk a régieket. Úgyhogy így nehéz megmondani. Szezonalitásra is figyelni kellett, tehát simán eladtunk egy ilyen 50-60 kazettát karácsonykor egy nap alatt, az simán ment. Maga a biznisz az úgy nézett ki, hogy kb. 170-200 forint volt egy kazetta, és ha jól emlékszem, akkor a kazetták ilyen 40-50 forintba kerültek, megmondom őszintén, nem tudom pontosan. De rögtön az első dolog az volt, hogy megpróbáltuk a lehető legolcsóbb forrást megtalálni. A Rákóczi téren volt egy mintabolt, ahol a legolcsóbban lehetett beszerezni ezeket a kazettákat, és oda jártunk. Tehát átutaztunk a városon, szüleim mindig megkérdezték, hova mentek, a Rákóczi térre vásárolni, zölden néztek, hát akkor Rákóczi térnek más híre volt, és bevásároltuk a kazettákat, eleinte 10 darabot, 20 darabot, 50 darabot, ahogy tudtuk. És akkor utána felülírtuk őket. Egyszer volt egy olyan alkalom, hogy valaki az Expressbe hirdetett visszamaradt stand-upos kazettákat. Nagyon olcsón, 20 forintért. És azt írták, hogy egybe elvihető. És kiderült, hogy pár utcával odébb van ez a hely, Pest-Lőrincen, és elmentünk, és egy kiadó, a régi ilyen Bonc Géza kabaré kazettáj, csúnya sárga kazetták voltak, azokat árult a 20 forintért, de meg kellett venni valami, nem tudom, 3-4 ezer darabot belőle. És hát ugye ez óriási befektetés volt, tehát körülbelül így mérlegeltünk, hogy akkor most lemezmeghajtó, vagy óriási kazetta bevásárlás, és hát megalkottunk a fickóval. Ő így nem akart először elhinni, azt hitte, hogy a szüleinkkel jöttünk, de csak így besétáltunk, nem tudom, 14 évesen, és így felvásároltuk a csávónak az egész kazetta gyűjteményét, és utána évekig azokra másoltunk, ezekre a Bonc Gézákra. Ugye ott a probléma az volt, hogy rajta volt, tehát ezek nyomtatott kazetták voltak, rajta volt, hogy ez Bonc Géza, és csúnya sárga volt, úgyhogy azt kellett csinálni, hogy szereztünk valahonnan, már nem tudom honnan, olyan speckó matricát, ami ezt letakarja. És akkor így arra rá is nyomtattunk, és akkor így szépen áruképessé tettük. Viszont az előfordult, hogy ugye aki nem értette a bizniszt, tehát egy fontos dolog, hogy ezek a kazetták, ezek rövidebbek voltak, nem 60 percesek alapvetően, amikkel foglalkoztunk. Tehát ezek ilyen 30 perces, 20 perces kazetták voltak, és ezekre fértek föl a játékok. Na most a 60 perces kazinál ott mi ugyanannyi játékot raktunk rá, és a végén maradt a Bonc Géza. Tehát úgy hozták vissza a kazettát, hogy átvertük őket. Jó, hogy rajta van az összes játék, de a végén valami hülye kabaré szól, miről van itt szó. Ilyen is volt. Az egyik legnagyobb probléma az a felállítás volt. Tehát az rendszeresen, de azt így valahogy úgy megtanulták. A másik probléma a lemezeknél volt, a flopiknál,
a melegbe megolvadtak, meg eldeformálódtak, illetve a kazettáknál se volt az jó, hogyha a hidegből egyből hazamegy, és utána berakja a flopiknál pláne. Berakja egyből a meghajtóba, lecsapódik a hideg, és akkor tönkre megy. Tehát a végén már ilyen komolyan használati utasítást adtunk azzal, hogy mit csináljon, meg mit ne csináljon. Mindez olyan időben, hogy ilyenek nem voltak akkor még használati utasítások, tehát ez ilyen nagyon piacgazdaság első éveiben történt. Maga a megtérülés az eleinte nem látszódott. Tehát először persze az ember vérszemet kapott. Most egy 12 éves gyereknek mire volt szüksége? Kifizettem a francia PIF-et 49 forintért, megvettem a Commodore világomat, nem tudom, 59 forintért, és jó voltam. Most hirtelen 1000 forintom lett hétvégén. Édesapám keresett 10 000 forintot akkor. De ebből elég hamar komolyabb biznisz lett. Tehát nyilván sokat fordítottunk arra, hogy fejlesszük a gépeinket, de ez volt az egésznek a lényege. Tehát én elsősorban azért csináltam, hogy minél jobb számítógépem legyen. Voltak olyan karácsonyok, amikor annyit megkerestem egy hétvégén, mint mondjuk az édesapám félhavi fizetése. Simán. És ennek megfelelően kezeltük, tehát próbáltunk minél több pénzt visszapumpálni, ezért tudtuk megengedni magunknak, hogy rengeteg streamer kazettánk legyen, CD-ket írassunk, IBM PC-t vettünk belőle, fejlesztettük belőle, tehát lépést tudtunk tartani a fejlődéssel gyerekként is. Azt mondom, hogyha valaki akkor ezt komolyan csinálta, akkor egy havi fizetés 3-4-szeresét meg tudta keresni egy piacnappal, egy felnőtt. Aki szintén működtetett mellette egy csomagküldőszolgálatot, az pedig még többet. Mert hirtelen egész Magyarország piac lehetett. Ott óriási volt a konkurencia. Tehát amíg a piacon azt megtehetted, hogy 3-4 helyre raktad le az asztalodat a piacon, és úgy árultál, nyilván több volt a bevételed is, de amikor csomagküldőszolgálatot üzemeltettél, akkor pedig hirtelen egész Magyarország elérhetővé vált. És hogyha visszanézed a Commodore világokat, akkor látod azt, hogy mi az a pont, amikor elkezdik magukat nagyon sokan hirdetni, amikor sokan rádöbbennek, hogy ebben mekkora pénz van. Egyébként ugyanazokkal a szövegek jelennek meg ott is a hirdetések, tehát sok kreativitás nem volt. 1000 játék, 10 forint per darab, válaszborítékely listát küldök, és akkor ezért fizettél 120 forintot a Commodore világnak körülbelül. Tehát a csomagküldőszolgálat az óriási dolog volt. Mi akkor próbáltunk egy ilyen multilevel marketinget beleépíteni a csomagküldőszolgálatba, hogy ajánlhatták egymást az emberek, és ugye írtuk a pontokat, és minden pontért egy ingyen játékot kaptál, és egész jól működött a történet egyébként. A csomagküldőszolgálatnál volt egy nagy törés, amikor született egy olyan törvény, hogy csomagküldőszolgálat nem adhat meg postafiókot, ha jól tudom, hanem egy konkrét címet kellett megadni. Már postafiókot sem volt egyszerű szerezni 16 évesen, tekintettel arra, hogy semmit nem írhattam alá, úgyhogy ilyen himi-humi módon oldottuk meg azt is, de aztán utána már saját címre kellett kérni. Nem igazán aggódtam, 18 alatt úgy voltam, hogy nem vagyok büntethető, meg ki foglalkozik ezzel, és akkor körülbelül addig csináltam, tehát 18 éves koromig volt ez a csomagküldőszolgálat is mellette. Nem vettem belőle Porsét, nem erről szólt a történet, de mindig volt valamennyi pénzem, és hát mindig új gépem volt. Ez volt a lényeg. A csomagküldés az szinte adta magát. Tehát amikor minden hónap úgy indult, hogy oda mentünk az újságárushoz, és megkérdeztük, hogy jötte már Commodore világ. Tehát így indult a történet. Utána kinyitottuk, és mint a Bibliát, minden oldalát elolvastuk oda-vissza, és hát feltűnt a Kovboly postája mellett egyébként, feltűntek a hirdetések is, és miután már amúgy is piacoztunk, láttuk azt, hogy itt ugyanúgy jelennek meg dolgok. Tehát ugyanúgy kínálnak portékát eladásra, és a fejünkben ez rögtön összeállt, hogy akkor a következő dolga, amit csinálni kell, az a csomagküldés. Rendeltünk egy-két ilyen listát másoktól, és megnéztük, hogy csinálják. Nekem óriási szerencsém volt, mert kaptam egy nyomtatót külföldről, Németországból, nővéremtől ajándékban, és megtanultunk ugye programozni rá, tehát tudtuk, hogyan kell a listákat elkészíteni, akkor már készen volt egy ilyen
egyszerűbb adatbáziskezelő szoftverünk, amivel ezt nyilván tartottuk ezeket a játékcímeket, és annyit kell csak csinálni, hogy bejött a kérés, kinyomtattuk a listát, elküldtük a válaszborítékot, és utána, amikor jött a rendelés egy következő levélbe, akkor pedig feladtuk utánvéttel. Munkába a piac az sokkal időigényesebb volt, mert azt egy adott napon kellett csinálni. A csomagküldés az sokkal egyszerűbb volt. Nem fordítottunk rá elég figyelmet. Azért, mert nagyon hirtelen futott fel, és hirtelen nagyon nagy lett a konkurencia. A piacozásnál az teljesen más történet volt, mert kimentél reggel 4-kor vagy 5-kor, hogy foglald a helyet, utána nem jött senki 9-ig, 10-ig, akkor elkezdtek jönni az emberek, és 11 és 1 között ilyen megrohanták a pultot, és utána 2-kor csomagoltál. Tehát ebből állt minden egyes vasárnapom. És utána hazamentem, és könyvelés hozzá, meg stb. Ott a piacon az egyetlen bővési lehetőség az volt, hogyha több helyre rakjuk ki az asztalunkat. A kispesti piac az egy nagyon nagy piac volt, és akkor elkezdtünk egy második helyet is nyitni. Ott ugye a probléma az volt, hogy valakinek oda kellett állni, és akkor így egy vevőnkből verbuváltunk tulajdonképpen egy első alkalmazottat. Ő 14 volt, én meg 16, tehát körülbelül így nézett ki a történet, és akkor napi béréről is ismerte a játékokat, hazavihetett belőle, és akkor ő így adta el őket a második helyünkön. Tehát gyakorlatilag franchise rendszerben működött már a történet a végén. De a csomagküldése most felnőtt fejjel azt mondom, rá kellett volna feküdni. Tehát, hogyha azt valaki jól csinálta, az ugye ki tudta magát nőni, mint ahogy látjuk azt, hogy a legnagyobb csomagküldők ma számítógépes boltokat üzemeltetnek, vagy éppen a legnagyobb játékkereskedést, számítógépes játékkereskedést üzemeltetik azok, akik akkor időben eszméltek fel. Így először azt látták, hogy így nagymamámnak segítek a piacon. Tehát azt nem igazán vágták, hogy mi történik itt a háttérben, így néha kérdezgették, hogy erre miből volt pénzed, meg arra miből volt pénzed, így mondtam, hogy hát kerestem. És látták a könyvelésem, hogy mi van, és így néztek, hogy úristen, jó, csinál csak. Azt, hogy támogattak-e, amikor elkezdtük, akkor ugye nagymamámnak az asztalára tettem ki ezt a kis kazettát, de hát ezt nagyon hamar túlnőttük, ugye a bugyinak hely kellett. Saját asztalra volt szükség, és a nagypapám Kovács volt, és készített egy úgynevezett puskát. Puskának hívták ezeket az asztalokat, mert úgy nézett ki, mint egy hosszú csöves, mint egy hosszú fegyver. Szét lehetett nyitni, mai napig látod egyébként ezeket a kínai piacon, szétnyitottad, és akkor volt a tetején egy ilyen fa lécek, rajta egy valamilyen vászon, és akkor azt így ki tudtad tekerni. Ez azért volt jó, mert reggel a villamoson tudtuk szállítani. Tehát fölállítottuk az asztalunkat, és egy idő után viszont rájöttünk, hogy nem időjárás biztos ez a megoldás. És mint a nagypapám Kovács volt, ő készítette egy teljes sátortetőt, meg mindent. De azt meg már mi nem tudtuk kivinni, úgyhogy a szüleink annyiban támogattak minket, hogy apám minden vasárnap reggel 6-kor fölkelt, előző nap már fölpakoltuk a sátrat, meg mindent a kocsira, a kis Warburggal úgy kijött a piacra, azt cimborámmal behordtuk, felállítottuk az asztalt, ugye ott valaki addig foglalta a helyet nyilván, mert hát az nem volt egyszerű, hogy megtartsd a helyet. És akkor felállítottuk, és akkor 2-kor megjött értünk. Úgyhogy ennyi támogatás volt. Nyilván, akik akkor felnőttek voltak, jöttek a kis Zsigulival, meg Trabanttal, és akkor ők a kis dolgaikat tudták szállítani, de egyre több cuccunk volt. Tehát festettünk ilyen óriási plakátot, volt egy ilyen Last Ninja-s plakátunk, és a marketingnek az is része volt, hogy minden kazetta első játéka az egy demo volt. És a demóban hirdettük magunkat címmel, Kispest, Last Ninja-s plakát, stb. Tehát ez is része volt a történetnek. Úgyhogy igen, a szüleink annyiban támogattak, hogy nem tettek keresztbe. Amíg jó jegyeket hoztam az iskolából, nem volt gond, de volt olyan, hogy nem mertem kiárulni, mert mit tudom én, matek 1-es. Tehát ez simán benne volt a pakliba, tehát valamennyire ösztönző volt a történet, hogy ha pénzt akarok, akkor jó kell tanulni. Tehát az iskolában ez jelentkezett persze az, hogy ezt csinálom. Meg úgy a magánéletben is. Tehát mások diszkóba jártak, nekem ez teljesen kimaradt. Tehát 12-től 17-ig, vagy nem tudom, 18-ig én ezt
fúba nyomtam. Szombaton általában másoltam, vasárnap piacoztam, és utána már tök fáradt voltam, hát 4-kor keltünk. Hát előfordult az, hogy szombaton másoltam reggel 4-ig, vasárnap reggel 4-ig. Szerinted milyen teljesítményem volt az iskolában hétfőn? Tehát persze. Meg hát ugye ismernem kellett a portékát, hát kénytelen voltam, tehát játszani kellett. Úgyhogy igen, hát meglátszott az iskolai tanulmányaimon, de nem cseréltem volna le. Tehát nem ezen múlt igazából az, hogy milyen iskolákba jártam. Soha nem hagytam ki a sulit emiatt, de volt, hogy majdnem aludtam órán. Az előfordult. A többi árussal folyamatos rivalizálás volt. Kinek van meg egy játék előbb? Ki ad el többet valamiből, illetve mindenki fejlesztett. Tehát volt egy srác, aki nyomdaipari iskolába járt. Olyan kazettaborítókat nyomtatott, mint senki más. Gyönyörű, olyan, mintha gyári lett volna, tehát borzasztó irigyek voltunk rá. Aztán valahogyan azt hiszem az volt, hogy elkezdtük fénymásolni a borítóit, és akkor így megszűnt ez a versenyelőny. Erre elkezdte kékbe nyomtatni őket, hogy akkor ez az eredeti másolat. Hasonló korúak voltak, talán egy kicsit idősebbek, szerintem mi voltunk a legfiatalabbak. Voltak ilyen apa-fia kombók is egyébként, ahol az édesapa így nem csak hogy támogatta a gyereket, de ő volt, aki a bizniszt vezette, a gyerek megismerte a játékokat. A mi korunkbeliek voltak főleg. Volt egy srác, aki egy kicsit idősebb volt a kispesti piacon, ő kicsit idősebb volt, mint mi. Ugye ő saját kocsival jött ki. Tehát először Kispolszkival, aztán Trabanttal, aztán Zsigulival, tehát így láttuk az evolúciót náluk is. Ők nyilván sokkal többet vissza tudtak forgatni, meg felnőtt fejjel más a történet. Rendszeresen loptuk egymás megoldásait. Tehát ez teljesen természetes volt, ugye minden meg volt engedve. Tehát amivel foglalkoztunk, az úgy, ahogy van, illegális volt. De segítettük is egymást. Tehát volt olyan, hogy cseréltünk, volt olyan, hogy segítettünk pakolni, volt olyan, hogy foglaltuk a másiknak a helyet. Én nem gondolom azt, hogy a rivalizálás az vére ment volna. Egészséges evolúciónak voltunk mindannyian részei. Voltak megoldások, amik nagyon egyediek voltak. Például volt egy osztálytársam, aki már 8-ba is egy nagyon jó programozói képességeket tudott mutatni, és megmutatta nekem, hogy egy lemezre írt játékot hogyan lehet kazettán lejátszani. Nem tudom pontosan mit csinált, valószínűleg átírta azt, hogy honnan olvassa be a következő szinteket a játék. Ez az Atomix nevű játék volt egyébként, ami egy olyan játék volt, hogy ha befejezte az első pályát, betöltötte a következőt. Mindig csak annyi volt a memóriában, amennyi arra a pályára kellett, és megmutatta, hogy ezt föltörte, és onnantól kezdve elkezdtem neki hordani ezeket az utántöltős játékokat. Fix összegért törte őket fel, és utána vittem ki őket a piacra, ez igazi újdonságot jelentett, mert ezek addig nem voltak elérhetők. Tehát, hogy a Defender of the Crownból tonnányit adtunk el így. Ez szintén az ő kezemunkáját dicséri. A nagyobb rendezvényekre ritkán tudtunk eljutni. Azért, mert megint csak gyerekek, tehát nem úgy nézett ki a dolog, hogy elmegyek oda és akkor cserélgetek, hanem gépet kellett vinni. 18. kerületből Zuglóba mondjuk, hogyha el akarok jutni, akkor villamos, metró, és hát a Junos TV-t azt vinni kell. Na most a Junos TV az kb. Nem tudom hány kiló lehetett, de egy ilyen nagy szatyorba vittük a tévét, ketten tudtunk egy gépet vinni, és akkor gyorsan becsatlakoztunk, 3-4 órát cseréltünk, és akkor mentünk vissza. Persze, ez többször előfordult. De egyszerűbb volt egyébként postán megszerezni, vagy kimegyek a pecsába és megveszem. Volt rá keret, tehát gyorsabb volt, és akkor a saját időmben megtehetem. Inkább a flopis időszakban akkor cserélgettünk a csokiba. Az Amiga nekem úgy, hogy van, kimaradt, egyből PC lett, és a PC-nél ott elég hamar beköszöntött a LAN partiknak a korszaka, és ott lehetett jó cuccokhoz hozzáférni. A LAN partik, én nyitottakra jártam, Kondor Béla művelődési ház, Pest Lőrinc, oda mentél a gépeddel, legyen hálókártyád, az volt a lényeg, ki volt rakva a coax kábel, csak rácsatlakoztál, volt valami adminisztrátor, már nem emlékszem pontosan, hogy mi, de azt, tehát ilyen Norton Commanderbe másolgattuk a cuccokat, és
ott elég hamar feltűnt, hogy inkább nekünk vannak meg a dolgok. Tehát nehéz volt olyan embereket találni, akik ugyanennyi erőforrást fektetnek abba, hogy a játékokat birtokolják. Tehát most, ha jól néztem, ha jól emlékszem, körülbelül 3 perc alatt le lehet tölteni az összes vala elkészült Commodore játékot a netről, akkor ez egy ilyen jó 10-15 virágtartós megoldás volt. A virágtartó az azért kellett, mert abba pont befért egy CD lemez, tehát ezekben a virágtartókba tartottuk ezeket a lemezeket, és akkor az tele volt. Egy virágtartóba 200 lemez fért be körülbelül, és akkor ezek így fel voltak stócolva, így tartottuk az árut. 88 és 96 között óriásit változott ez az ország. Körülbelül az volt az időszak, amikor a mindennapjaink részévé váltak a számítógépek. Tehát a kockákból felhasználókká váltunk, és az emberek többsége nem tudta, hogy mik azok a számítógépes játékok, amikor ezt az egészet elkezdtük. Amikor én befejeztem, akkor már mindenkinek, vagy hát a legtöbb embernek volt otthon valamilyen számítógépe. Ha máshol nem, akkor ott találkoztak az emberek a számítógépes játékokkal, hogy szilveszterkor a tévében volt ez a Boom nevű játék. És akkor valaki ott ült, és amikor mondta a telefon, hogy Boom, akkor így pezsgővel eltalált valamit, vagy nem. Meg volt ez a torpedójáték szintén a tévébe, így találkoztak az emberek vele. A nyugati filmek nem igazán jöttek be még, vagy nem láttuk, azok a nyugati filmek, amik hordozták volna ezt a kultúrát, azok nem jöttek be ebbe az országba. Tehát nem tudtunk arról, hogy ez nyugaton már sokkal fejlettebb. De a játékokból sok mindent láttunk. Igazából gyerekként az volt a csodálatos, hogy egy filmet újraélhetsz 8 bites grafikával. Tehát egy Die Hardot. Micsoda menőség. Vagy nem tudom, egy bármilyen másik játékot, ami akkor jött ki. Vagy az, hogy mekkora izgalom, hogy én most a Raid Over Moscow című játékkal játszom, ami be van tiltva keleten, mert hogy az Moszkva bombázásáról szól. Nem tudom, hogy ez egyébként így volt-e. De nem éreztük azt egy pillanatig se, hogy valami bűncselekményt csinálunk, vagy valami rosszat teszünk, hanem egy olyan dolog volt, amit mindenki csinált. 94 körül, ha jól emlékszem, akkor voltak az első raziák. Nem tudom pontosan az évet, de úgy emlékszem 94-ben volt. Nekem annyiban volt szerencsém, hogy pont külföldi gyakorlaton voltam, mert ilyen idegenforgalmi iskolába jártam, és ezért kihagytam fél évet, vagy 4 hónapot, pont egy nyarat, és azt hallottam, hogy megjelentek a kispesti piacon, és felpakolták az árusoknak, mindenét elvitték. Számítógépeket otthonukba lefoglalták, amit valamennyit később visszakaptak belőle, de rendesen bevitték őket. Akkor így egy kicsit megrettentünk, én akkor voltam 16, és úgy voltam, szüleim is szóltak, hogy kicsit vissza kéne ebből venni. Akkor így nem tudom, tehát így valószínűleg új törvények születtek, és akkor a hatóságok is kicsit komolyabban vették a történetet. De aztán utána minden visszaállt. De volt egy ilyen év, amikor így mindenki parázott egy pár hónap. Akkor így a raziák után kicsit visszavettünk a marketingből, tehát eltűntek teljesen a kovbolyos, a Commodore világos hirdetések, és elkezdtünk tudatosan utána nézni, hogy akkor mit lehet és mit nem. És onnantól kezdve, hogy mi azt állítottuk, hogy ez használt játék, tehát nem újonnan másolt, és ezt így kimertük jelenteni, onnantól kezdve biztonságba éreztük magunkat. Elkezdett terjedni az, hogyha használt játékként árusítjuk, akkor működőképes, és akkor ezzel a gondolattal folytattuk tovább. Aztán bezárt a kispesti piac valamikor egy átépítés miatt, és akkor átmentünk Pest-Lőrincre, de az már nem volt az igaz, és ki is futott a történet. Nekünk ez az egész nepperkedés az a kazettával indult, kazetták kiszorultak, floppy lett belőle, floppy kiszorult, Amigát átugrottuk, IBM PC-re kezdtük el a játékokat nyomatni, meg felhasználó programokat, stb. És így 90-es évek közepére mi is felnőttünk, tehát már befejeztük a középiskolát, és elkezdődött az élet, és ez már nem fért bele.
egyszerűen nem érte meg, mert az emberek elkezdtek hozzáférni szélesebb körben, nagyon nagy volt a konkurencia, meg hát elkezdődött az életünk, tehát más dolgokkal kellett foglalkozni, úgyhogy ez így szépen elhalványodott. De fenyegetve is éreztük magunkat már egy idő után, tehát senki nem akart rendőrségre járni azért, vagy elveszteni a számítógépét azért, mert már játékprogramokkal kereskedett. Nem volt küldetése mögött, az egész történet mögött, tehát nem gondoltuk azt, hogy mi kulturálisan jót teszünk. Annyi volt, hogy minél több gamer van a világon, annál jobb. Tehát nem volt küldetéstudatunk, nem azért, soha nem azért kezdtük el, hogy a magyar számítástechnika jövőjét megváltoztassuk, hogy jót tegyünk azokkal, akik nem férnek hozzá számítógépes játékokhoz. Először elsősorban a pénz volt, és aztán egyre inkább az, hogy megismertessük a vásárlókat a minőségibb játékokkal. Tehát az egy csodálatos érzés volt, amikor valakinek rátalálsz az ízlésére például, amikor beszélgetsz. Rengeteg barátot szereztünk. Mai napig meglévő barátságokat. Úgyhogy nem gondoltuk azt, hogy ekkorát fog robbanni a számítástechnika, és mindenkinek a kezébe ott lesz egy mikroszámítógép mostanra. Azt gondoltuk, hogy ez valamilyen módon majd fejlődni fog, hogy egy kicsit szebb lesz mindig a grafika, de mindig az ilyen kockáknak a doményében marad ez az egész. Nem biztos, hogy örülök annak, hogy hová fejlődött, de mindenképpen örülök annak, hogy valamilyen szinten annak részese voltam, hogy sokan játszhattak, sok embernek lett elérhető olcsón ezek a játékok. Csoki az egy teljesen más világ volt. Tehát ne úgy megint csak tehát gyerekként, ugye, ne úgy képzeld el, hogy reggel fölkelek, és akkor én most szerzek egy játékot, és délig megvan. Ez nem így működött ez a történet. Az, hogy én elmentem a Csokiba, az egy hónapos rákészülés volt, hogy megszerveztem, hogy gépemet elviszem, olyan is volt, hogy nincs hely, tehát hogy egyszer nem tudtam hova lerakni a gépem. Ez egy komoly tortúra volt oda eljutni, és akkor utána van 3 órád, ami dupla vagy semmi, vagy tudsz cserélgetni, vagy nem. Vagy tudsz másolni, vagy nem. Pest-Lőrinciként is vidéki voltam, mert 3 közlekedési eszközzel kellett eljutni a Csokiba. Tehát az azért nem volt egy egyszerű történet, és ezt nem mindenki vállalta fel. Tehát és nem is volt annyira köztudott, hogy ott mi zajlik. Tehát a mi vásárlóink azok a panelben felnőtt gyerekek, kaptak egy C64-et, szeretnének hozzá játékokat, és mi kiszolgáltuk őket. A pénz, azért a pénzért, tehát az a pénz, amit mi ott megkerestünk, annak azért, mögött azért komoly munka van. Tehát senkinek nem kívánom azt, hogy 5-6 éven keresztül ne legyen szombatja és vasárnapja. Mert mi igenis dolgoztunk szombaton, reggel fölkeltünk 4-5 órakor, kimentünk, és ott végigálltuk hidegben, fagyban. Tehát sokszor úgy nézett ki, mondjuk tél, hazajössz, bekapcsolod a tévét, háttérbe megy a kacsamesék, és közben próbáld kiolvasztani lábad a kádba. Ilyen 5 perc után a jéghideg vízbe berakod a lábad, olyan hideg volt, berakod a lábad, és fáj, és azt érzed, hogy forró. És akkor érzed, hogy elkezd kiolvadni a lábad, és így újra érzés van a lábújhegyeden. Tehát, és ezt heteken keresztül. Tehát az azért nem egy álom. Akkor már inkább én is azt csináltam volna, hogy lemegyek a Csokiba hetente egyszer, másolok magamnak 20-30 játékot, és akkor játszom vele hétvégén. De ez nem adatott meg, hanem azért, hogy meglegyen ez a játékmennyiség, vagy az, hogy egyáltalán hozzáférjünk bármi újdonsághoz, az kőkemény munkába tett, illetve pénzbe is, hiszen vásároltunk a Pecsába, rendeltünk a megfelelő helyekről, és tehát nem csak a másolás, a design, kazetták készítése, hogy én mennyi címkét vagdostam az életembe, hogy a kazettákba beleférjen, tehát így ne tudd meg. A csokisok, mi nem annyira, tehát én személy szerint nem keveredtem a csokis társasággal. Pontosan azért, mert éreztem azt, hogy én egy kicsit ott kívülálló vagyok, azért, mert én pénzt kérek érte. Ezért elég keveset voltunk. Valahogy azt is fennek éreztem, hogy akkor én is fizetek érte. Meg egyszerűbb is volt. Tehát amikor bejöttek az új játékok, a C64 esetében, ott úgy történt, hogy hozzájutottunk egy adag játékhoz, aminek volt valami neve. Nem tudtunk róla semmit.
hát akkor az a legjobb dolog volt a világon. Haza, kazetta be, első játék betölt, van valami címképe, vagy valami, ami tölt, már az is maga élvezet, hogy látod, hogy mi történik, betöltődik, stb. És akkor elkezded a játékot, próbálod megérteni a kis angol tudásoddal, hogy mi van, megpróbálod, vagy magával ragad a játék, vagy nem, próbálod megérteni, játszol vele, ha megtetszik, akkor az vége a hétvégédnek, ha pedig nem, akkor a következő játék. És akkor már így, amikor már csak 2-3 van, akkor vegyes érzésekkel töltöd már be azokat, hogy na, itt a következő az kincs lesz, vagy nem. És hogyha van valami, akkor haverokkal találkozunk, fú, ezt láttátok, ez zseniális. A PC-s játékoknál ott más volt, hogy valahogy, ha jól emlékszem, akkor így jobban ilyen csomagokba jöttek a játékok, nagyobb csomagokba. Nyugatról érkeztek ilyen zero day release-ek tulajdonképpen, amit ha jól tudom, akkor modemen keresztül töltöttek le, és utána azokat lehetett megszerezni. Hozzám már csak lemezen jutottak el. Nem tudtuk ott se, hogy mi, de azok kisebb csomagok voltak, tehát ott csak nem tudom, 2-3 játék volt, amihez így hozzáfértünk hetente ezekből a csomagokból. Akkor már nagyobb voltam, az már annyira nem volt izgalmas. De a C64-nél ott kifejezetten emlékszem, hogy az ilyen ünnep volt minden alkalommal, amikor egy ilyen új csomag érkezett. Sokat cseréltem az elején. Tehát ott is az volt, hogy vajon találok egy olyan embert, akivel más katalógusunk van. Tehát ahol sok újdonság lett. Volt olyan, hogy találtam olyat, akinek teljesen más játékai voltak, és ilyen 10-10 kazettát tudtunk egyből cserélni. Duplázódott a katalógus tulajdonképpen. A 80-as évek végén így hirtelen nyíltak meg a dolgok. Tehát a nyugatot először akkor kezdtük észrevenni, vagy hát akkor vált így a mindennapjaink részévé, akkor bejöttek a videomagnók. Szerintem az bontotta le egyébként a berlini falat, meg talán a műholdvevők. Elindultak ugye műholdvevőkön láttuk, hogy mi van kint, és amikor elterjedté váltak a videomagnók 87-89 környékén, akkor a piacokon is megjelentek ezek a másolt filmek. Azonnal. Tehát amint megjelent egy film a mozikba, azonnal meg tudtad nézni. Általában előbb is, tehát amikor az űrgolyókban ezt látod, hogy a nepereknek előbb megvan, ez tényleg így volt. Mellettünk árultak ezek a srácok, tehát mi is mindig láttuk a legújabb filmeket, csak vittük nekik a kazettákat, és akkor másolták. Általában ezek feliratos filmek voltak. De ezekből láthattuk a nyugatot. Tehát szerintem óriási változást hozott az országba az is, hogy láttuk, hogy mi van kint. Nem is annyira a játékok, inkább a filmek. Tehát amíg nekünk mondjuk volt egy, nem tudom, egy nagyságrendileg egy 10-es vásárló közönségünk, addig egy filmmásolónak 100-as nagyságrendű vásárlója volt. Tehát ők tonna számra adták el a másolt filmeket. És ezeket a filmeket egyébként kölcsönzők is vásárolták. Tehát bementél, ki tudtad választani a kölcsönzőből, amit akartál, vagy mert ott volt a pult alatt a másolt film is ugyanúgy. A vevőink 90%-ban visszatérő vásárlók voltak. Mindenki kialakította a kis vevőkörét, minden árus, attól függően, hogy milyen típusú játékokat szeretett. Mert arról tudott jobban beszélgetni, vagy milyen gépe volt, hogy éppen Spectrum, vagy C64, vagy plusz 4, általában C64, plusz 4, később IBM Amigának volt nagyon nagy népszerűsége. A vevők általában állandók voltak, minden héten jöttek. Tehát ez körülbelül úgy nézett ki, hogy valaki jött, mint vett 3-4 lemezt, egyet visszahozott a következő héten, mert megolvadt, nem működött, megfogta, stb. Akkor azt kicseréltük, ingyen és bérmentve természetesen. És viszonylag fix volt a vevőkör. Nem nagyon hirdettük magunkat, mert nem voltak médiumok, hogy hol. Tehát nekünk volt egy óriási plakátunk, voltak ezek a demók, amiket elhelyeztünk a kazettákra, újsághirdetések egy darabig, nagyon nem lehetett. Tehát annyi eszünk nem volt, hogy szórólapot csináljunk. Nem nagyon tudtuk, hogy milyen eszközökkel élhetünk, mert senki más nem élt ilyen eszközökkel. Tehát nem volt egy spár, nem voltak filmeket megszakító tévéhirdetések,
maga ez az egész marketing kommunikáció, ez nem létezett az országban akkor még. Összesen 8 évig csináltam, ma utána 7-8 évig. Hát akkor nőttem fel, nagyon teljesen meghatározó volt. A mai napig a kereskedelemmel foglalkozom egyébként, valószínűleg ezért. Az eladóimnak azt tanítom, hogy az eladás technikát tulajdonképpen, hogy hogyan lehet kapcsolatot építeni egy vásárlóval, fenntartani, ajánlatot adni. És ez mind onnan származik. Annak egy csodálatos varázsa volt, hogy nézed, ahogy vasárnap reggel felmegy a nap, mindent eláraszt a frissen sült hurka, kolbász, illetve lángos illata. Mindig ugyanoda jártunk, Lángosér volt egy hely, isteni almás lángos csinált az illető. Mindent rakott a lángosra, amit csak el tudsz képzelni. Megjelennek az első vásárlók, feltekerik a lagzi zene hangját, mindent túlharsog a lambada, körülbelül 10-11 óra körül, már nem hallod a kofákat, mert csak akkora tömeg, kisgyerekként próbálunk osonni az emberek között. Tehát nekem ez egy óriási élmény volt minden alkalommal. Illetve az, amikor megkapod az új kupacjátékot, végignézed, végigjátszod, amit lehet, vannak kedvenceid, akkor azt még 5-ször, és utána kollekciókat készítesz belőle, legyen rajta egy ütős játék, 3 nagyon jó, a többi meg tök mindegy, úgyis megveszik, és kijössz újabb kollekciókkal minden héten. Imádtam. Legjobb munkám, ami valaha volt. Eleinte úgy állítottuk össze a kollekciókat, hogy ami volt. Tehát így volt, 15 kazettám, és akkor lemásoltam azokat. Ez rögtön kiderült, hogy nem működik. Egyrészt azért, mert azok a kazetták, amiket eladásra szántam, 20-30 percesek voltak, az enyém meg 60 perces, tehát ez nem igazán volt kompatibilis, és akkor elkezdtük tudatosan úgy összeállítani, hogy ezek inkább árkádjátékok, ezek inkább lövöldözős, ezek inkább sportjátékok, vagy nem tudom, tehát próbáltuk így témakörök szerint összeállítani, és akkor később rájöttünk, hogy sokkal ütősebb az, hogy van egy húzónév, 3-4 jó játék rajta még, és utána meg, amit rá se jöttem, hogy miről szól. Tehát így extra, töltelék. Egyébként szerintem a zenekarok ma is így csinálják. És ez működött a legjobban, és akkor ez így standardé vált. Próbáltuk azt, hogy 2-szer ugyanaz a játék ne kerüljön föl. Tehát volt egy kollekciólista, és azon meg volt, hogy milyen játékok vannak. Pont azért, mert hogyha ugyanaz a játék van, már kevesebb eséllyel vásárolják meg, mert úgy érzik, hogy akkor most én miért fizetek. És akkor egy idő után óriási találmány volt az utántöltős játékok, amiket ugye úgy törettünk, mert abból csak egyet raktunk egy oldalra. És utána elfoglalta majdnem az egész kazettát. És az érdekes, hogy a 15 játékot 170-200 forintért adtuk, a 2 utántöltőset viszont 200-220 ér. Tehát egy prémium kategóriát vezettünk be, amit imádtak a vásárlók egyébként. Főleg azok, akiknek nem volt otthon lemez meghajtójuk, és megengedhették maguknak azt, hogy kazettán játszanak olyan játékokkal, amik addig nem voltak elérhetők. Voltak olyan srácok a Havana lakótelepen, akik így folyamatosan törték föl a játékokat. És egyszer beszélgettem az egyik, és megkérdeztem, hogy figyelj, te hol árulod ezeket, amiket feltörsz? Én nem árulom. De hát tudod, mekkora pénz van ebbe? És őt nem érdekelte a történet. Engem a pénzügyi része érdekelt, a magam kicsi szintjén, és csodáltam őket. Tehát ők voltak az istenek, akik értettek ahhoz, hogy hogyan lehet egy játékot feltörni. Volt egy ilyen elsődleges ijegység, tehát megijedtünk, hogy mi van, hogyha tényleg bevisznek, vagy leginkább attól féltünk, hogyha elveszik a gépünket. Nekem volt több vásárlóm, akik amúgy rendőrök voltak. Tehát nem, és kérdeztem őket, hogy ez mennyire fenyeget minket, és elmondták, hogy figyelj, fogalma sincs a rendőröknek, hogy ez mi. Tehát nem értenek hozzá. Kazetta, lemez, mi ez? Nem, teljes tudatlanság volt. Legalábbis azokban a körökben, ahol én mozogtam. Biztosan volt a rendőrségnek egy olyan része, aki erre specializálódott, de én azt gondolom, hogy ez az egész a zeneiparból indult el.
Tehát őket próbálták fülön csípni, mert amilyen mennyiségű hamisított CD meg kazetta ezeken a piacokon volt, hát az valami embertelen. És akkor ilyen járulékos veszteségként valószínűleg elvihettek egy-két srácot, akik kazettákat meg lemezeket árultak. Hogyha a Pecsát nézed, ott főleg felnőttek, tehát ott az ilyen iparilag másolt dolgok, azok így elkezdték kiszorítani az ilyen fiatalokat. Valószínűleg nagyobb volt a piac, belváros, több pénz is volt. Nálunk a külvárosban inkább gyerekek csinálták, tehát megmaradt ilyen hobbi, kis pénzkereset szintjén egy-két felnőtt. Tudok olyat, aki ott hagyta a munkahelyét egyébként azért, mert ezzel kezdett foglalkozni. Én mindig attól féltem, hogy egyszer vége lesz, és akkor mit fogok csinálni, meg hát ugye iskolába jártam. De tudok olyanokról, akik ugye nagy karriert futottak be, és a mai napig ezzel foglalkoznak. Más szinten. Az a pillanat, amikor az 576 elindult. Tehát az így megosztotta az embereket. Tehát mindenkinek a Commodore világ volt az, ami az elsődleges információ, annak volt egy stílusa, azt nagyon sokan szerették, és megjelent az 576 mellette, ami egyértelműen arról szólt, hogy hogyan lehet ezekből a játékokból pénzt csinálni. Tehát a játékokat így tömegével mutatták be. A legostobább játékból is leírások készültek. Számomra egyértelmű volt, ugye én a másik oldalon ültem, én láttam azt, hogy ezek azért készülnek, hogy ebből pénzt lehessen csinálni. Tehát azért, hogy ezek jól menjenek, minél többet lehessen belőlük eladni. És így kicsit így megosztotta a kereskedőket is, hogy akkor most melyik vonalat képviseljük, de tagadhatatlan, hogy mi is ugyanúgy kiraktuk az 576-ot, meg a Commodore világot a pultra, és tudtuk mutatni a játékokat belőlük, hogy akkor hello, ezek az új játékok, itt van most jelent meg az 576-ba, így tudod megvásárolni. Tehát ez működött. Tehát az újságokból értesültél egyértelműen, nem volt más forrás. Én még emlékszem, megpróbáltam terjesztőjévé is válni a Commodore világnak, ami sajnos nem jött össze, de egy ideig még leveleztünk is ott a kiadóval, mert nagyon jól jött volna az, hogy ki tudom rakni ott a játékok mellé. Csak aztán gyerekkel nem álltak szóba. Egyértelműen az újságok határozták meg a keresletet. Tehát ami megjelent az újságban, már úgy jöttek le az emberek. Tehát annak a szoftvernek meg kellett lennie. Akkor fordult az elő, hogyha nekem nem volt meg, másnak meg volt a piacon, akkor gyorsan meg lesz, megy, máshol visszajön. Tehát az idő volt, tehát ez ilyen nem lehetett azonnal, akkor reggel 6-kor meg kellett venni, amit valószínűleg nem raktak még ki akkor a konkurensek. Ugye a Rátkainak voltak ilyen szöveges játékai, amiket mindenki imádott. És zseniálisan oldotta meg a védelmet, mert bizonyos dolgokra rákérdez a játék folyamán, aminek egy kérdést tesz föl, és a válasz az a kazettaborítóban volt. És amikor kihoztuk a játékot, akkor mi nem tudtuk azt, hogy a nem tudom hányadik szinten, később a játékban lesz egy kérdés. És egyszer csak, amikor úgy a tömegek eljutottak erre a pontra a játékba, elkezdték visszahozni a játékot, hogy mi a válasz. És hetekig kutattuk, hogy mi a válasz. Ugye nyilván, hogyha csokiba jártunk volna többet, ott tudták a választ, de mi akkor nem tudtuk, tehát az komoly fejfájást okozott, úgyhogy azt kell, hogy mondjam, hogy a Rátkainak volt a legzseniálisabb másolásvédelme az összes játék közül. Annak idején én ott rontottam el, hogy annyira akartam egy lemezmeghajtót, hogy az első elérhetőt megvettem, ami egy Blue Chip nevű lemezmeghajtó volt, és azzal hirdetik, hogy 2 oldalas. Tehát nem kell megfordítani a lemezt, csak ezt a C64 nem tudta kezelni egyébként, úgyhogy ennek megfelelően nem működött ez a dolog. És hát nem volt az igazi, úgyhogy váltanom kellett egy valódi Commodore meg Commodore Drive-ra, mert elkezdték visszahozni a lemezeket a vásárlóim. Volt, amikor kijött egy játék, és nem működött valamelyik ponttól. Tehát a törés egyszerűen rossz volt, és akkor elkezdték tömegesen visszahozni. Az probléma volt. Vagy az, amikor az időjárás miatt minőséghibás lett egy lemez. Hát az is dráma volt. Tehát próbáltunk mi is persze árnyék, meg doboz, meg máshol tárolni, meg minden, de hát nem lehetett. Úgyhogy volt olyan néha, hogy nagyon sok mindent visszahoztak, hát azt kezeltük, visszafizettük, de inkább visszacseréltük. Pénzt nagyon nem adtunk vissza, de visszacseréltük a játékokat. Az komoly felfejés volt, amikor elkezdett nem működni egy játék, azért, mert nem volt jó a törés. Akkor próbáltunk egy jobb törést beszerezni valahonnan, mindenféle csatornán keresztül.
Vagy az volt még idegesítő, amikor azt hitted, hogy valamilyen játék, és teljesen más volt rajta. Tehát megrendeled vidékről, és utána teljesen más töltődik be. Valami ákombákon, vagy ugyanaz 10-szer, vagy nincs rajta más. Vagy nincs rajta az a játék, vagy nincs rajta semmi. Tehát ilyenben elég sokszor belefutottunk. Cseréknél fordult az elő, hogy teljesen más kaptál, vagy nem kaptál semmit. Tehát ilyen volt persze. De hát ez ilyen járulékos veszteség, ez benne volt, hogyha az ember nagyba csinál. Én biztos, hogy nem szívesen csereberéltem volna, mert nem volt eszközöd arra, hogy behajtsál bármit. Tehát vagy nyugat volt az egész. Az egész egy vagy nyugat volt. Rengeteg ilyen magyar találmány volt. Ugye ez egyik, ez a kazetta négyszerező, amikor bedugtad az egyikbe, volt ilyen 3 csápja, és akkor 3-ba másoltál egy valamit. Ha nem volt hangkártyád, nem probléma, egy ilyen kis csípre valamit ott, nem is tudom már mire, egy ilyen plusz nyákot raktak be a PC-be, és akkor egy pici hangszóró hozzá, és pár száz forintért hirtelen hangja lett a PC-dnek. Tehát rengeteg magyar megoldás volt. Voltak olyan másolók, amik egyszerre tudtak, tehát direkt olyan kazetta lejátszó, ami több kazettát tudott egyszerre sokszorosítani, tehát rengeteg ilyen volt. De ez az élet minden területén egyébként tetten érhető volt. Ahogy a zeneárusok ott a kis aksiról működtetett kis gépeikkel nyomták a zenét, vagy az, ahogy hordozták az emberek, szállították ezeket a nagy állványokat, tehát hogy teteje legyen a pultnak. A pultokat gyakorlatilag az, hogy kivittük, tehát nekünk például, utána nagypapám Kovács volt, ő egy ilyen utánfutót csinált egy biciklire, amire ez pont rá tudott menni, egy ideig azzal hordtuk ki az asztalunkat. Az, hogy virágtartóba tároltuk például a lemezeket, mert vehettél drágán bármilyen lemeztartót, a virágtartónál jobb nem volt. Az alja volt a teteje, pont belefért a lemez, zseniális volt. Az egész Magyarország egy nagy sufni tuning volt akkor, nekem legalábbis így ilyen emlékeim vannak. Tehát mindent meg tudtál okosba vásárolni, privatizáció időszaka volt, tehát minden okosba ment. Ha megállított a rendőr, akkor általában el tudtad intézni a problémáidat. Egy ilyen átmeneti időszak volt, amikor sok minden megengedhető volt. Mi akkor nem tudtuk, de ebből profitáltunk a magunk is szintjén. Tehát sok falban nem ütköztünk, miközben ezt csináltuk. Igazából. Nem voltak erre törvények, vagy mi nem tudtunk róla, vagy nem érdekelt, vagy úgy éreztük, hogy nem érint. Tehát amikor azt látom, hogy 100-asával értékesítik mellettem a Die Hard 1-et, meg a reszkesetek betörőket, akkor senkit nem fog érdekelni, hogy kiraktam egy játékkazettát. Azt se tudták, mi az igazából. Tehát a hatóság sem tudta. Volt egy néni, aki minden héten kérte a jegypénzt, 20 forint volt egyébként a helypénz. 5 év után megkérdezte, hogy fiúk, ti mit árultok? Nem tudták. Aki tudta, az pedig részese volt a történetnek. Ahogy mondtam, rendőrök is vásároltak tőlünk, és ez volt az egyetlen beszerzési forrás. Nem voltak igazán, nem kényszerítették rá akkor még Magyarországra a nemzetközi jogvédelem, tehát a szerzői jogi dolgokat. Tehát igazán nem láttuk azt, hogy következménye lehet bárminek. Meg szerintem nem csináltuk elég nagyba. Tehát ez a legfontosabb, hogy itt nem arról van szó, hogy házat épített belőle valaki, hanem az, hogy vett egy új számítógépet. Teljesen más a nagyságrend. Kis halak voltunk tulajdonképpen, egy ilyen elosztónak a helyi kis elosztó része.